11 embert ápolnak kórházban a tegnapi esztergomi robbantás után. Egy tekes és a zavartan viselkedő robbantó meghalt. Lengyelország nem szállít több fegyvert Ukrajnának, miután a kijevi vezetés perre akar menni az ukrán gabona export tiltása miatt. Elkezdődtek a tárgyalások Hegyi Karabachról, Azerbajdzsán szerint visszaszerezték a területet, az örmények elvárnák a kisebbségi jogok betartását. Jó napot kívánok! Ez a Híradó déli 12-től az M1-en és a Dunán, Székely Áron vagyok. Még mindig tart a rendőrségi szemle és a helyszínelés Esztergom külterületén, ahol tegnap este egy férfi magára robbantott egy házat. A tragédiában 11-en sérültek meg, illetve a TEK egyik munkatársa életét vesztette. A robbantó is meghalt. Több lap is arról írt, hogy a férfit 4,5 órán keresztül próbálta meggyőzni a tűztárgyaló, hogy ne robbantson. Nagy erőkkel vonult ki a rendőrség és a tűzoltók is egy Esztergom külterületén lévő családi házhoz. A Bubánat völgyben ugyanis egy körözés alatt álló férfi órákig azzal fenyegetőzött, hogy felrobbant egy házat. Az akcióban tűztárgyaló pszichológus is részt vett, aki úgy tudni 4,5 órán keresztül tárgyalt az egyre zavartabb és agresszívebb férfivel, aki nem volt együttműködő és a pszichológus nem tudta meggyőzni. A TEK kommandósai végül este 7 körül behatoltak az épületbe, a férfi pedig szándékosan robbanást idézett elő. Egy gázpalack volt az, amit felrobbantott, illetve a családi ház, ahol történt ez a robbantás, azt fellocsolta benzinnel, és így robbantotta fel. A terrorelhárítás központ munkatársai már korábban a helyszínre érkeztek, amikor bejelentést kaptak arról, hogy egy férfi azzal fenyegetőzik, hogy fel fog robbantani valamit. A robbanásban a terrorelhárítási központ egyik munkatársa életét vesztette, valamint több rendőr és tűzoltó is megsérült. Közülük 4-en súlyosan, 7-en pedig könnyebben. A robbantásban a fenyegetőző férfi is meghalt. A sérülteket esztergomi, tatabányai és budapesti kórházakba szállították. A terrorelhárítási központ minden a robbanás helyszínére vezető utat lezárt, oda csak a mentőket, rendőröket és tűzoltókat engedték be. Pintér Sándor belügyminiszter még este a helyszínre érkezett. A helyszínelés és a szemle még csütörtökön délelőtt is folytatódott. A rendőrség még most is több 100 méter sugarú körben lezárva tartja a területet. Az M1 nem hivatalos információi szerint a romokat lépésről lépésre vizsgálják át, ugyanis úgy tudni, a robbantó még a ház maradványai alatt van. A Bubánat völgyben élők azt mondták, nem csak megijedtek, hanem sokkolta is őket a tragédia, és felháborító, hogy valaki rendőrökre támad. Borzasztó rossz érzésem van, nem csak nekem, hanem az egész családomnak, meg az itt lakóknak is. Már tegnap este felé folyamatosan mentek a rendőrségi autók, a mentők, el se tudtuk képzelni, hogy mi történik itt. Bakos Norbert, az M1 tudósítója azt is megtudta a helyiektől, hogy a férfiről köztudott volt, hogy kiszámíthatatlan és már többször is fenyegetőzött. Vannak olyan információink is itt a közelben lakóktól, hogy ugye, akik ismerték a feltételezhető robbantót, hogy igen labilis állapotú volt, és szélsőséges kijelentései is voltak az elmúlt időszakban. Rengeteg adóssága volt a robbantnak, és bosszút akart állni a rendőrökön, ezért csalta őket csapdába, erről az Origó írt. A lap úgy tudja, a férfinek kényszerképzetei lehettek, és már többször is megfenyegette a rendőröket, illetve az ügyészséget is. A lap még egy éjszaka készült fotót is közzétett a felrobbantott házról, amin látszik, hogy a detonáció mindent a földig rombolt, egy fal sem maradt állva. A portál forrásai azt is megerősítették, hogy a robbantásnak nincs köze a Fidesz Esztergomban megrendezett frakcióüléséhez. A tragédia ugyanis a kormánypárt tanácskozásától 4 kilométerre történt. Közben az elsődleges parancsnoki vizsgálatok azt állapították meg, hogy nem történt rendőri mulasztás a tragédiánál. Az ügyben a központi nyomozó főügyészség indított nyomozást hivatalos személy sérelmére elkövetett emberölés büntette miatt. Orbán Viktor miniszterelnök a tragédiáról értesülve közösségi oldalán azt írta, őszinte részvétem a szolgálatteljesítés közben elhunyt rendőrtiszt családjának, a sebesülteknek jobbulást kívánok. Novák Katalin az ENSZ biztonsági tanácsának ülésén vett részt, amikor értesítették a megrázó esről. A köztársasági elnök Orbán Viktorhoz hasonlóan részvétét fejezte ki az elhunyt rendőr családtagjainak.
Kapcsolunk most Esztergomba, a robbantás helyszínének közelében van tudósítónk Bakos Norbert. Norbert, mit lehet eddig tudni a sérültekről és magáról a robbantóról? A sérültek állapotáról részletesebb információkat nem tudunk elmondani, annál többet, mint amit ugye a mai nap tudhatunk. Sajnos 11 sérült van, abból 4 súlyos és 7-en könnyebben sérültek meg. Őket ugye különböző kórházakba szállították ide, Esztergomba, Tatabányára és egyébként Budapestre az információink szerint, de nyilván erről majd később többet is tudhatunk. Ami azonban egy fontos információ, már eddig is volt föltételezésünk róla, és az M1 szerint az elkövetőt Juhász Lászlónak hívják, aki egyébként becsületsértés miatt már körözés alatt állt, tehát körözték a rendőrök, és elfogató parancs volt ellen, egyébként Fehérgyarmaton született, tehát ennek volt egy alapja nyilvánvalóan, amikor talán a személyazonosságát beazonosították, tehát a rendőrök is nyilvánvalóan a szélsőséges viselkedése kapcsán is, és így van, ahogy azt tudhatjuk, tehát több órán keresztül próbálták meggyőzni egy túsztárgyaló, hogy mondjon erről a tettéről, és sajnos ugye, ahogy azt már mindenki jól tudja, nem így történt, és megtörtént ez a tragédia, amiben a TEK egyik munkatársa életét vesztette. A szomszédok ugye azt az anyagból is hallották, megdöbbentek, ami esetleg új információ, és ezt korábban mondtuk, de mondjuk most is, aki még nem hallotta, itt a közelben van egy zen templom, ahol tegnap összegyűltek, és egy összejövetelt tartottak. Többen hallották a robbanást, és onnan is tudták, hogy nagy baj van, mert ezt követően azonnal elment az áramszolgáltatás. Egyébként úgy tudjuk, hogy csak a mostani percekben jött ez vissza, tehát hosszú-hosszú órákon keresztül nem volt itt a közelben a szolgáltatás sem. Ezek most a legfrissebbek, amiket el tudunk mondani. Bakos Norbert, nagyon szépen köszönjük a friss információkat. Részvétét fejezte ki az elhunyt rendőr hozzátartozóinak a köztársasági elnök. A New Yorkban tartózkodó Novák Katalin a közösségi oldalán mihamarabbi felgyógyulást kívánt a sérülteknek, és megköszönte a rendőri szervek munkáját. Részvétét fejezte ki Orbán Viktor az elhunyt rendőrtiszt családjának. A kormányfő a közösségi oldalára tett ki egy fotót, amelyen Pintér Sándor belügyminiszterrel látható. Orbán Viktor a sebesülteknek jobbulást kívánt. Nem szállít több fegyvert Ukrajnának Lengyelország a gabonavita miatt, jelentette be a lengyel miniszterelnök. Mateusz Morawiecki azt mondta, ehelyett inkább saját magát fegyverzi fel Lengyelország. Azután döntött így Varsó, hogy Ukrajna perre menne a gabona exportját megtiltó közép-európai országokkal szemben. Volodymyr Zelenszkij ukrán elnök pedig az ENSZ-ben is kritizálta Lengyelországot, Szlovákiát és Magyarországot. Lengyelország felfüggeszti ukrajnai fegyverszállítmányait a gabonavita miatt, jelentette be a lengyel miniszterelnök egy szerda esti televíziós műsorban. Mateusz Morawiecki azt mondta, Lengyelország ezentúl inkább saját hadseregét fejleszti a modern fegyverekkel. Hozzátette, az amerikai és nemzetközi fegyverszállítmányokat Lengyelország továbbra is átengedi határain, s ezentúl is támogatja Ukrajna területi integritását. Nem sokkal korábban kérette be a lengyel külügyminisztérium a varsói ukrán nagykövetet. Válaszokat vártak tőle, azután, hogy Volodymyr Zelenszkij ukrán elnök az ENSZ közgyűlésén a lengyel kormányt is kritizálta. Azután, hogy az ukrán fél nemzetközi törvényszék elé rángatta Lengyelországot, és a legmagasabb szinteken, például Zelenszkij elnök részéről bírálta hazánkat, úgy döntöttünk, hogy azonnal behívjuk a nagykövetet és a leghatározottabban tiltakozunk. Ezek a lépések ugyanis méltatlanok és rendkívül ártalmasak a lengyel-ukrán kapcsolatokra, mondta a lengyel külügyminiszter helyettes. Az ukrán elnök ugyanis az ENSZ közgyűlés előtt vette célkeresztbe Lengyelországot, Szlovákiát és Magyarországot, amiért importtilalmat rendelt el az ukrán gabonatermékekre. Volodymyr Zelenszkij azt mondta, ezek az országok Moszkva érdekeit szolgálják. Andrzej Duda lengyel államfő is felszólalt a közgyűlésen. Beszéde utáni sajtótájékoztatóján figyelmeztetett. Lengyelország eddig mindenben támogatta Kijevet, most azonban súlyos vitába keveredett.
tettek. Vannak üzleti érdekcsoportok, melyeknek Ukrajnában vannak érdekeltségeik, és minél hamarabb, minél olcsóbban akarják eladni a gabonát. Ez ellen védekeznünk kell, ez nyilvánvaló felelősségünk. Ha Ukrajna eljárást indít ellenünk, mi készek vagyunk a bíróság elé járulni. Ez egy jogi vita, ennek megfelelően fogunk eljárni. Mindazonáltal jobb lenne, ha Ukrajna nem felejtené el. Mi támogatjuk őket, ráadásul tranzitország vagyunk Ukrajna számára, fogalmazott a lengyel elnök. Nem adjuk meg magunkat. Így reagált az ukrán lépésekre a lengyel mezőgazdasági miniszter. Robert Telus szerint nevetséges Ukrajna eljárása, hiszen minden kormány feladata a saját polgárainak és gazdáinak védelme. A lengyel adminisztráció pedig nem fogja cserben hagyni őket. Megrökönyödésének adott hangot a szlovák mezőgazdasági miniszter is, miután kiderült, Ukrajna beperelte Szlovákiát is a gabonavita miatt. József Bíres szerint Kijev meg sem próbálta tisztázni a helyzetet Pozsonnyal. Kijelentette, az ukrán vádak jogilag megalapozatlanok, a gabonatermékek ellenőrizetlen túlexportja elkerülhetetlen a kereskedelmi világszervezet tagállamai között. Az ENSZ-nek kevesebbet kellene költeni a bürokráciára és többet a terrorizmus elleni globális harcra, amelyhez Magyarország nagyban hozzájárul, hangsúlyozta a külgazdasági és külügyminiszter New Yorkban. Szijjártó Péter arról beszélt, a globális terrorfenyegetettség minden erőfeszítés ellenére is súlyosabb, mint valaha. A merényletek tavaly több mint 6700 halálos áldozatot követeltek. A miniszter hozzátette, fokozni kell a terrorizmussal szembeni küzdelmet, hiszen egyre súlyosabbak az Európába irányuló migrációs hullámok, ezzel pedig a terrorfenyegetettség veszélye is jelentős mértékben nő. New Yorkon kívül a legnagyobb terrorizmus ellenes ENSZ központ Budapesten van, ahol 25 nemzetközi terrorellenes szakértő dolgozik, köztük magyarok is. Nagyon fontos ennek a budapesti központnak a szerepe, ezt folyamatosan halljuk itt. Ennek a szerepét még meg is fogjuk erősíteni, még több nemzetközi terrorellenes szakértő fog Budapesten dolgozni, így Magyarország szerepe a globális terrorellenes küzdelemben a következő időszakban tovább fog nőni, és ez hozzá fog járulni Magyarország biztonságának javulásához is. Magyarország kész részt venni bármely békekezdeményezésben, ami megteremti egy tartós tűzszünet lehetőségét Ukrajnában. Erről beszélt Novák Katalin szerdán New Yorkban, az ENSZ biztonsági tanácsában. Az államfő hangsúlyozta, az atomháború egy olyan fenyegetés, amit egyik ország sem akar. Az államfő ma Texas államban folytatja a tárgyalásait. Our goal is a lasting, just peace in Ukraine. Célunk a tartós, igazságos béke Ukrajnában, ezt mondta Novák Katalin köztársasági elnök szerdán New Yorkban, az ENSZ biztonsági tanácsában tartott felszólalásában. Az államfő megerősítette, hogy Magyarország üdvözli az ukrajnai béke kezdeményezését, és nyitott arra, hogy csatlakozzon a folyamathoz. Novák Katalin hangsúlyozta, hogy az Ukrajnában zajló háború Magyarország számára szomszédként közvetlen fenyegetést jelent, és magyarok is életüket vesztik a harctéren. A háború számunkra nem ismeretlen. A 90-es évek elején láthattuk a balkáni háború vérfürdőit, és éreztük a konfliktus hatásait. Ez ugyancsak Magyarország közvetlen szomszédságában történt. Ne felejtsük, hogy a Nyugat-Balkán stabilitása ma is egy olyan cél, amiért meg kell küzdenünk, többek között a régió Európai Uniós integrációja révén. Most egy nukleáris nagyhatalom szállt meg egy európai országot, Magyarország egyik szomszédját. Az atomháború egy olyan fenyegetés, amit egyikünk sem akar átélni, mondta a köztársasági elnök. Novák Katalin együttműködést sürgetett az ukrajnai béke és biztonság ösztönzésében. Ebben szervezetekre, erős országokra és személyiségekre is szükség van, akik képesek a harcban álló feleket béketárgyalásokra szólítani. Megállapította, hogy az ENSZ és az ENSZ biztonsági tanácsa fontos cselekvők ebben a folyamatban. Az erős országok között példaként említette az Egyesült Államokat, Kínát és Törökországot, amelyek képesek letenni egy lehetséges megoldást az asztalra, képesek a párbeszédre mindkét féllel, és befolyást is tudnak gyakorolni a folyamat továbblendítése érdekében. Az ukrajnai háborúnak komoly hatásai vannak nem csak Európára, de az egész világra. Az infláció, az emelkedő energiaárak arra emlékeztetnek bennünket, hogy ebben a világban, ahol rengeteg dolog kapcsolódik egymásba, a helyi konfliktusokból könnyen válhat regionális, majd globális konfliktus,
Magyarország kész részt venni minden békekezdeményezésben, amely a tartós fegyverszünet reális környezetét teremti meg, és amely elkészíti a fenntartható és igazságos békéhez vezető úttervét, mondta Novák Katalin, aki a békét előmozdítani képes személyiségként említette meg Ferenc pápát. A köztársasági elnök hangsúlyozta, történelmünk több példát adott arra, hogy emberek kis csoportja, vagy akár egyetlen személy is meg tudta fordítani a történelem menetét. Az államfő szót emelt az Ukrajnában élő magyar közösség mellett, és kijelentette, számít arra, hogy Zelenszkij elnök lépéseket tesz és elősegíti az ukrajnai magyarok nemzetiségi jogainak helyreállítását, ahogy erre kijevi találkozójuk alkalmával, és New Yorkban is ígéretet tett. Novák Katalin szerdán találkozott a moldáv államfővel, elnökével, a namíbiai elnökkel, valamint Peru elnökével is. Kétoldalú kapcsolatokról, valamint oktatási és népesedési kérdésekről is tárgyaltak. Az államfő hivatalos Egyesült Államokbeli látogatása csütörtökön Texasban folytatódik, ahol mások mellett tárgyal Greg Abbott kormányzóval is. Magyarország ellenfelei a háború okozta válságot akarják felhasználni arra, hogy visszalökjék hazánkat a Gyurcsány korszakba, amikor a magyarok sorsáról külföldön döntöttek. A magyar információi szerint Orbán Viktor ezt nevezte meg a következő év tétjének Esztergomban, a Fidesz-KDNP szerda óta tartó zárt körű kihelyezett frakcióülésen. A Soros Birodalom és a brüsszeli bürokrácia vissza akarja lökni hazánkat a Gyurcsány korszakba. Erről beszélt a miniszterelnök a Fidesz zárt frakcióülésén Esztergomban, amelyről a Magyar Nemzet írt meg részleteket. Orbán Viktor helyzetértékelésében úgy fogalmazott, Magyarország ellenfelei a háború okozta válságot akarják felhasználni arra, hogy Magyarországot térdre kényszerítsék és elvegyék hazánk szuverenitását. A lap információja szerint a miniszterelnök beszéde elején azt mondta, a globalistáknak az Európai Bizottság és az amerikai elnökkel, az oda vezető úton pedig Magyarország a tüske a köröm alatt. A lap szerint Orbán Viktor emlékeztette a frakciótagokat, Európában ma Magyarország a legszabadabb ország. Majd úgy folytatta, van kerítés a határon, nincs bevándorlás. Van helyette családpolitika. Nincs gender ideológia az iskolákban, nem szállítunk fegyvert Ukrajnába, nem akarunk belekeveredni a háborúba. A tudósítás szerint Orbán Viktor ezután rátért arra, hogy kik Magyarország ellenfelei, akiktől meg kell védeni a magyar szuverenitást. Rámutatott, ők a Soros Birodalom, a brüsszeli bürokrácia és a szövetségeseik. A miniszterelnök értékelése szerint ők azok, akik meg fogják támadni gazdasági szuverenitásunkat, fel akarják számolni a kulturális szuverenitásunkat és el akarják venni a politikai szuverenitásunkat. Hozzátette, akarják csavarni a kezünkből azokat a szabályozó eszközöket, amelyekkel a családokat védjük. Ezután hozzátette, a kormányfő, erőszakkal akarnak betelepíteni Magyarországra bevándorlókat, sőt, létrehoznák nálunk Európa legnagyobb migráns gettóit. A Magyar Nemzet szerint Orbán Viktor azt mondta, politikai szuverenitásunkat akarják elvenni akkor, amikor nyilvánvaló jogsértésekkel tartják vissza a Magyarországnak járó forrásokat, miközben arra kényszerítenek bennünket, hogy fizessünk Ukrajnának. Ráadásul vita nélkül vennék fel Ukrajnát az Unióba, holott semmilyen más tagállamokkal szemben támasztott követelménynek nem felel meg. Végezetül zárta felsorolását a miniszterelnök, külföldről küldött pénzekkel gátlástalanul befolyásolják a magyar közéletet. A magyar szabadságért folytatott küzdelem nem csak Brüsszelben vagy Amerikában fog eldőlni, hanem itt Magyarországon, a mi településeinken, mondta a miniszterelnök, majd Orbán Viktor azzal zárta összegzését, hogy a 2024-es európai parlamenti és önkormányzati választás tétje egy és ugyanaz, Magyarország szuverenitásának megőrzése. Úgy fogalmazott, nem engedhetjük, hogy Magyarország sorsáról külföldön döntsenek. Újra választotta Kocsis Mátét frakcióvezetőnek a Fidesz parlamenti képviselőcsoportja. Azt írták, a tisztújításon 3 évre újra választották Kocsis Mátét frakcióvezetőnek. A képviselők bizalmat szavaztak az eddigi frakcióvezető helyetteseknek is, így a posztot ezután is Balla György, Bánki Erik, Dunai Mónika, Font Sándor, Halász János, Hende Csaba, Hörcsik Rihárd, Kósa Lajos, Kubatov Gábor, Németh Szilárd, Németh Zsolt, Selmecik Gabriella és Zsigó Róbert tölti be. 10 milliárd euróval több költségvetési befizetést vár a tagállamoktól az Európai Parlament. Az Európai Bizottság nyáron csaknem 80 milliárd eurós plusz befizetésre tett javaslatot az uniós költségvetési félidős felülvizsgálatakor, egyebek mellett Ukrajna és a migráció finanszírozására. A magyar kormány akkor elfogadhatatlannak nevezte a javaslatot. Most kapcsolunk Baraczka Eszterhez Brüsszelbe, a Közmédia Központba.
Eszter, mivel indokolja az Európai Parlament a plusz 10 milliárdos követelést? Az Európai Parlament azt mondja, hogy a válságok, a háború és ezek következményei miatt az uniós költségvetés jelenleg nem tudja teljesíteni a vállalásait. Ilyen következmény például a tartósan magas infláció. Az Európai Parlament szerint az infláció miatt reál értéken kevesebb a tagállami befizetés. Összességében 7 év alatt 74 milliárd euróval kevesebb pénz áll így rendelkezésre. Az infláció az oka annak is, hogy megnőttek a hitelfelvétel költségei. Ugye tudjuk, hogy az Európai Unió a Covid-válság után a helyreállításra és a talpraálláshoz bocsátott ki közösen kötvényeket. Ezeknek azonban a hozama, vegyük úgy, hogy a kamata rendkívüli módon megnőtt. Jelen pillanatban a parlament szerint 17-27 milliárd euró hiányzik, és ez olyan sok, hogy 2024-ben, tehát jövőre a teljes költségvetési tartalékot elviszi majd. Az Európai Parlament szerint egyébként a költségvetés felülvizsgálatának a fókuszában továbbra is Ukrajna támogatásának kell állnia. Ők támogatják azt a javaslatot, amit az Európai Bizottság tett, hogy Ukrajnát a következő 4 évben 50 milliárd euróval segítsék, de még beleépítenének egy nagyfokú rugalmasságot, mondjuk úgy, hogy tartalékot a rendszerbe, mert nagyon bizonytalannak találják a helyzetet. A migrációval kapcsolatban az Európai Parlament jelentése úgy fogalmaz, hogy a költségvetés eddig nem vette figyelembe a menekültek szükségleteinek folyamatos finanszírozási igényét, nem kezelte a kihívásokat, eközben a nemzetközi helyzet folyamatosan romlott, és a válságok miatt egyre több ember kényszerül elhagyni otthonát, és keres menedéket az Európai Unióban. A parlament szerint az Európai Uniónak több pénzt kell fordítani az ő fogadásukra, illetve integrációjukra. Ezen kívül az Európai Parlament plusz 3 milliárd eurót kért az úgynevezett stratégiai önállóság erősítésére, a bizottság 10 milliárdján felül, és természetesen emelne az intézmények költségvetési keretén is. Azzal indokolják, olyan szinten kell meghatározni, hogy az uniós közigazgatás hatékony és eredményes legyen. Összességében a parlament a bizottság nyári javaslatán felül 10 milliárd euróval növelni a bevételi oldalt, vagyis ennyivel terhelné meg a tagállamok költségvetéseit. Egészen biztosan nagy lesz belőle, hiszen már tudjuk jól, hogy a tagállamok egy része nem támogatta a bizottság javaslatát is. A parlament azt szeretné, hogyha december végéig ezt sikerülne lezárni, de ők is elismerik, hogy nehéz lesz eladni a tagállamoknak. Úgy tudjuk, hogy az októberi uniós csúcs napirendjén is szerepel a kérdés. Baraczka Eszter, Brüsszelből, nagyon szépen köszönjük. Elkezdődtek a tárgyalások a karabahi örmény és az azerbajdzsáni kormányzat között. A tárgyalásokat az orosz békefenntartók biztosítják. Tegnap adták meg magukat a karabahi örmény erők az azeri hadsereg előtt. A mostani tárgyalások véget vethetnek a több mint 3 évtizede dúló fegyveres konfliktusnak. A tárgyalásokon Örményország nem képviseli magát. A jereváni diplomácia azt közölte, ma összeül az ügyben az ENSZ biztonsági tanácsa, ahol arra számítanak, hogy Oroszország, az Egyesült Államok és Franciaország garanciákat vállal a karabahi örmények jogainak biztosítására. Olaszország nem válhat Európa menekült táborává, erre figyelmeztetett az olasz miniszterelnök. Giorgia Meloni azt mondta, a Lampedusára érkező migránsokat szállító csónakok sokasága tarthatatlan nyomás alá helyezi Itáliát. Közben a német szövetségi elnök egy olasz lapinterjúban azt mondta, Németország, akárcsak Olaszország, a befogadó képessége határán van. Kedden futott be a dél-olaszországi Brindisi kikötőjébe az Orvosok Határok Nélkül hajója fedélzetén 471 migránssal, akiket az elmúlt napokban mentettek ki a földközi tengeren. Az illegális bevándorlók között 200 kísérő nélküli kiskorút azonosítottak. Partra szállás után Olaszország különböző régióiban levő migráns központokba vitték őket. Daru segítségével szállítják el az embercsempészetre használt csónakokat Lampedusa déli kikötőjéből, ahol szinte mozdulni sem lehet a hátrahagyott bárkáktól. A szigetre megszakítás nélkül szervezetten özönlenek az illegális bevándorlók. Az év eleje óta több mint 127 000 érkeztek, elsősorban Tunézia felől. A Lampedusára érkező migránsokat szállító csónakok sokasága tarthatatlan nyomás alá helyezi Olaszországot, ami nem válhat Európa menekülttáborává.
durvá, jelentette ki New Yorkban az olasz miniszterelnök. Giorgia Meloni felszólította az ENSZ közgyűlését, hogy vegye fel a harcot az emberkereskedők ellen. Sono convinta che sia dovere di questa organizzazione. Úgy vélem, hogy ennek a szervezetnek kötelessége elutasítani a minden képmutató megközelítést ebben a kérdésben, és kíméletlen globális háborút indítani az emberkereskedők ellen. Ehhez pedig minden szinten együtt kell működnünk. Olaszország azt tervezi, hogy ebben a kérdésben a frontvonalban lesz, hangsúlyozta az olasz miniszterelnök. Áramlanak a migránsok Németországba is. Szerdán a rendőrség 30 illegális bevándorlót talált egy furgon hátuljában a lengyel határhoz közeli Forstban. Csak tegnap reggel óta több mint 108 embert vettek őrizetbe a Lengyelországgal határos Brandenburg tartományban. Az illegális bevándorlás megfékezésére ideiglenes határellenőrzés bevezetését sürgette a Német Szövetségi Rendőrszakszervezet elnöke, aki élesen bírálta a német kormányt. A német kormány jelenleg mindent rosszul csinál, amit csak lehet. A határellenőrzésre vonatkozó követelésünk továbbra is áll. Hónapok óta pontosan erre a helyzetre figyelmeztek, ami most is zajlik a Lengyelországgal és a Cseh Köztársasággal közös határainkon. Vissza kell vennünk az irányítást a saját kezünkbe, és ezt ideiglenes határellenőrzés formájában fogjuk megtenni mindaddig, amíg a többi schengeni partner, akikre rábíztuk az ellenőrzést, nem emlékszik arra, mi a feladata az EU külső határainál, jelentette ki a Német Szövetségi Rendőrszakszervezet elnöke. Németország, akárcsak Olaszország a befogadó képessége határán van. Erre figyelmeztetett egy olasz napilapnak adott interjúban a német államfő is. Frank-Walter Steinmeier, a Corriere della Sera-nak azt mondta, az illegális migránsok Németországba áramlása töréspontra juttatta az országot, ahol csak az idei év első felében 162 000 ember nyújtott be menedékkérelmet. Franciaországban kisebb belpolitikai vihart kavart a Lampedusa szigetét érő újabb migrációs hullám. A francia belügyminiszter a hét elején Rómában tárgyalt, ahol kijelentette, hogy Franciaország nem vesz át senkit a Lampedusára érkezett emberek közül. Ez némileg ellentmond az államfő Emmanuel Macron álláspontjának, aki az Olaszország melletti európai szolidaritás kötelességére figyelmeztetett. Párizsból Vencel Katalin jelentkezett. Az látszik, hogy mindez megelőlegezi azt a bevándorlási törvényt, amiről már mi is beszéltünk többször, amely most érkezik Franciaországba a parlament elé, és amelyben nagyon nagy különbséget kíván tenni a kormány aközött, hogy migráns és politikai menekült. Ezt mutatják a felmérések, és a franciák kétharmada nem akar Lampedusáról befogadni embert, viszont kétharmaduk azt mondja, hogy a politikai menekülteket be kell továbbra is fogadni. Szlovéniában a parlament első őszi ülésén központi téma volt az illegális migráció. A Janez Janša volt miniszterelnök vezette jobboldali szlovén-demokrata párt azzal vádolja a kormányt, hogy elvesztette a felügyeletet a migráció felett, és nem uralja a helyzetet. Lendva, Magyar Lovrics Mirjana. Robert Golob miniszterelnök a vádakra azt válaszolta, hogy az illegális migráció kérdése az Európai Unió egészének egyik legnagyobb kihívása. Annak stratégiája szerint pedig a migráció kérdését azokban a származási országokban kell kezelni, amelyekkel az EU megállapodást kötött. Szlovénia szerinte szerencsés helyzetben van, hiszen tranzitország. A felvidéki magyar pártot, a Szövetséget egyes szlovák közvéleménykutatók már az 5%-os küszöb fölé mérik, így bejuthat a pozsonyi törvényhozásba. Erről Öllős László politológus beszélt a jövő szombati előrehozott szlovák választással kapcsolatban. Hozzátette, az alacsony részvételi arány is a magyarokat képviselő pártot segítheti. Noha a közvéleménykutatók nagy többsége alulméri őket, azt mutatják, hogy mérsékelten javul a népszerűségük, erősödik. Van néhány eredmény, amelyik már 5% fölé méri őket, és a többieknél is valamiféle emelkedés tapasztalható. Tehát, hogyha beleszámolom azt, hogy alulmérik őket, akkor elképzelhető, hogy már túl vannak a küszöbön, de hát van még egy hét. Elsősorban persze most már azokat kellene megszólítani, akik bizonytalanok, a magyar körében is sokan vannak ilyenek. Pénzmosás miatt is vizsgálódik a NAV Karácsony Gergely mozgalmánál, tudta meg a Magyar Nemzet. Az adóhatóság július óta költségvetési csalás gyanújával is nyomoz a 99 mozgalom ellen. A szervezet számlájára érkezett 500 millió forintot is meghaladó, jó részt valutában érkezett pénzekkel kapcsolatban az OTP is a hatósághoz fordult, mert súlyos kétségek merültek fel a befizetéseket igazoló jegyzőkönyvekkel kapcsolatban.
A költségvetési csalás mellett már a pénzmosás gyanúját is vizsgálja a Nemzeti Adó és Vámhivatal, tudta meg a Magyar Nemzet, ami a Karácsony Gergely által alapított 99 mozgalom átláthatatlan pénzügyeivel kapcsolatban indult. A lapnak az eljárás tényét a fővárosi főügyészség megerősítette. A 99 mozgalom magyarországi kisösszegű adományokból működött. A főpolgármester korábban többször is azt állította, mikroadományokból finanszírozták a mozgalmak 2022-es országgyűlési kampányát. Egy titkosszolgálati vizsgálat azonban kiderítette, a főpolgármester által alapított álcivil szervezetnél $500 millió landolt készpénzben, amit Perjés Gábor, Karácsony párbeszédes párttársa fizetett be egy bankszámlára forintban, euróban és angol fontban. Jogszerű, de anonim módon gyűjtöttünk adományt. A rendkívüli bevételekről a balliberális városvezető először azt állította, kisládikákban gyűjtötték. Nem kisládika, nyilván nagy ládika. De... Később már azon poénkodott, hogy a ládikák nem is voltak olyan kicsik, amit az OTP Bank napokban tett hatósági bejelentése is tételesen cáfol. A Magyar Nemzet szerdán arról számolt be, hogy birtokukba került az a feljelentés, amelyet a pénzintézet tett ismeretlen tettes ellen hamis magánokirat felhasználása miatt. A dokumentumból pedig kiderült, a Karácsony Gergely mozgalmának számlájára beérkezett 526 millió forintot befizető Perjés többször is olyan jegyzőkönyveket adott át az OTP-nek, amelyek adománygyűjtő ládák felnyitásáról szóltak. Az egyikben többek között az szerepelt, hogy a kisládikába 3811 bankjegyet préseltek bele. Ráadásul a pénzek annyira újak voltak, elsősorban az euróbankjegyek, hogy több esetben össze voltak ragadva, illetve egymás utáni sorszám szerepelt rajtuk. Főpolgármester úr, mikor fogja elszámolni azt az 500 milliót, amit a kampányra kapott? Viszontlátásra. Karácsony Gergely folyamatos tagadásban volt a botrányról. Közösségi oldalán most is azt állítja, hogy az OTP feljelentésének közreadása a közpénzből fizetett politikai propaganda része. Egészen elképesztő a történet. Egyre mélyebbre süllyedt Karácsony Gergely a mozgalmához köthető adományok ügyében, mondta Pálfalvi Milán az M1-en. A Nézőpont Intézet elemzője úgy fogalmazott, a politikai korrupció mostanra már nem csak felvetésként, hanem akár konkrét vádként is felróható a balliberális főpolgármesternek. Itt egy olyan politikai korrupciót láthatunk, hogy külföldről a magyar szuverenitást próbálták gyakorlatilag megtámadni, és ebben az úgynevezett dollárbaloldal partner volt a Soros György féle és az amerikai érdeknek mentén, és én azt gondolom, hogy ez az, amit nem szabad megengedni. Erre mondják, hogy sakmat. Miközben a főpolgármester ragaszkodik a nyilvánvaló hazugságához, hogy mikroadományokból finanszírozta a kampányát, addig az OTP feljelentésében egészen konkrét állítások szerepelnek, közölte Facebook videójában Hollik István. Ebben a Fidesz kommunikációs igazgatója felszólította Karácsony Gergelyt, hogy valljon szint, honnét származik a 99 mozgalom pénze. Tehát a főpolgármesternek a korábbi állításával ellentétben tudnia kell, hogy honnan származik a pénz. Úgyhogy kedves főpolgármester úr, a hazugságok és mellébeszélés helyett legyen kedves, álljon elő a farbával, és mondja el végre, kitől származik a kötegelt euró. A Magyar Nemzet szerint nem elhanyagolható körülmény, hogy a feljelentés szerint a befizetések rendre megegyeztek az Egyesület egyik kiemelt partnere részére történő átutalások összegével. Alap szerint feltehetően a Bajnai Gordonhoz köthető Datadat csoportról lett szó. Tavaly május 12-e óta minden csütörtökön lehetőséget adunk, hogy bemutatkozzanak az országgyűlési választáson egyéniben győztes képviselők, beszélhessenek választókerületükről, jelentősebb feladataikról. Hívunk mindenkit függetlenül attól, hogy kormánypárti vagy ellenzéki. Mai adásunkba Bodó Sándort hívtuk a Fidesz-KDNP képviseletében, ő azonban nem érkezett meg a stúdióba. Öten meghaltak, többen megsérültek egy moszkvai gázrobbanásban, megrongálódott egy 9 emeletes ház a Moszkva melletti Balasika városában. Az épület 3 szintje teljesen összeomlott, legalább 10 lakás megsemmisült. A halottak közül ketten a mentési munkálatok során vesztették életüket. A hatóságok 170 embert evakuáltak a környékről. Nekik ideiglenes szállást biztosítottak. A mentést
200 emberrel kezdték meg a hatóságok. Órákon keresztül közöttek az éjszaka egy esővízelvezető csőbe szorult macska kimentésén az olasz tűzoltók. A megrémelt a lánglovagoknak este 10 órától kezdve 5 órás megfeszített munkával sikerült hozzáférniük, miután megbontották a ház falát. A cicának láthatóan nem esett baja, de a tűzoltók a biztonság kedvéért egy helyszínen lévő állatorvosnak adták át először az állatot, hogy megvizsgálja. Ez volt a Híradó déli 12-től, amely újra megnézhető a híradó.hu weboldalon. Most jön a Nemzeti Sporthíradó Dedecsik Ferenccel. Maradjanak velünk!